Sziasztok srácok, én Zéna vagyok, és üdvözlök mindenkit ebben az újabb videóban. És ma FIFA Mobile-ozni fogunk, nem akár mit fogunk, hát ma packeket fogunk nyitni, de nem akármilyet, hanem a Team Heroes-ba. Hát bár nyitottam néhány ilyen packet, ezért a 10 bucsoráért, és összegyűlt, itt van, összegyűlt money-ra az 5, tehát ez jó. Még ezeket egyébként azért kinyitom, hát kapok belőle még talán 4 vagy 5 Liverpoolos. Egyszerre már kaptam, hogy 6 Liverpoolos és Manchester United-os. Jó. Lehet, hogy nem csak egy packet fogok majd nyitni. Nézzük. Ott. Liverpool. Egyébként a Rómával azzal hogyan állok? Kicsikét laggol. Az meg kell 3. Hát akkor lehet, hogy még... Na nézzük. Kapok most egy rómásat, akkor nem kapok rómásat, tehát akkor Liverpoolost kapok helyette. Perfect. Ha nézzük... A Liverpool, de miért csak Liverpoolosokat kapok? De már mennyi van, ó Istenem. Na érzékel már, Istenem. Hát de nem is elnyomtam rá, ezes. Vagy de? Meg lehet. Már csak 2 olyan kéne, de már csak egyet lehet nyitni. Na mindegy. Na Liverpoolos. Legyen, azt kívánom. Na ez rómás volt. Ezt egy kicsit elnyomtam. Na mindegy. Akkor nyissuk ki szerintem ezt a gyönyörű szép packet. Azt majd meglátjuk, mit kapok belőle. Nem erre akartam rányomni. Na nézzük, hát kapok belőle valami elitet. Mármint én abba bízok. Nézzük, közben egyébként utazunk, tehát autóban ülök. Nézzük, kapjak valami jót. Úgy lesz valami jó benne. Egy Gomez. Hát ez nagyon jó volt. Ez élmény volt kinyitni. Aha. Hát akkor még szerintem nem fogok játszani egy meccset. Mondjuk olyan, még a Manchester United-osokat meg kéne néznem. Azzal, hogy állok. Keresgélem össze-vissza, nem találom. Aj. Egy van belőle. Hát akkor gondolom, ezt akkor nem fogjuk kinyitni. Na nézzük. Ja, közben most nézem, hogy itt még van. Elklímáltam ezeket. Nézzük, miket kapok belőle, hát ebből semmit. Eventekből pedig kapok. Ilyen se történt még. Ja, jó van már, kit érdekelnek ezek. És lehet, hogy egy kicsikét halk vagyok. És most ébredtem nem elég. 1 óra talán. Akkor játszunk szerintem le egy meccset. Egyébként egy változás történt a csapatomban, az. Na, engedj már ki. Na végre. Akkor egy változás történt a csapatomban, hogy Juan Jesus bejött. Ő csak 77-es egyébként, csak bekaptam 79-esként, magától fejlesztette, és így most 80-as. De most már van egy teljes elit csapatunk, ami jó. Szerintem az tök jó. Nézzük, valakin tudunk egyébként fejleszteni? Nem. Már rajta nem. De várjátok, ezt végignézem, jó? Na. Ahó. Ahó. Na jó. Na akkor talán most sikerülni fog. Egyébként nagyon nem tudok elgépelni. Mindenki játszok egy meccset. Nézzük, megnyerjük először. Hogy mindig mondom beszélni, majd én megtanulok.
egy teljes aranycsapat. Van, kivétel Ronaldo, mert az elit. Hát jó. Dim. Na, mehet. Mondom, mehet. Az, hogy be kell rúgni. Jó, 1-0. Ez feljebb akkor. Az nagyon szép. Csak közben megy a GPS, tehát lehet, hogy azt is halljátok. Bum! Ott van. Imádom, hogy gyenge csapatok ellen dob be a gép. Azt mondom, rá kell rúgni. Mondom, imádom. Nincsen erős kapusod, tehát nem erre gondoltam, hogy bárhonnan lehet rúgni. Tehát nincsen erős csapat a kapusod, tehát most meg véd mindent. Na, tehát bárhonnan lehet kirúgni. Na innen. Valószínűleg egyébként nyáron lesz majd talán live, tehát még nem most lesz. Tehát még azért kell várni. Én meg addig már 8-1-re vezetek. Itt már a berúg 9-et, és legyen meg a 10-1. A 10-1. És ott van a 10-1. És úgy lehet több is, 12. Nem, az nem lesz meg 11. És úgy lehet, hogy meg a 11 se lesz meg. Keresztléc, köszönöm. Azt, hogy felpattant a kapus. 10-2. Igen. Na. Ebből kaptunk valamit? Mondjuk, gondolom nem. Nem. Hogy de. Jó, de csak ezt már izétől lehet kapni, ez csak... Mennyitől? Ez Pro 1-től. De ez szerintem már voltam itt, csak nekem nem rémlik, na mindegy. Akkor... Húzzuk ki ezt. És akkor most tudjuk be, hogy már... Ez... Sokan jutott van, hogy jó. Nem jutottam át. Jó. Egy-két hete már nem jutottam Filipeket. Hát ezzel megérte. Na. Ez milyen ez a pack? Ja, hát jó, ezért csak nem jutok egy ilyen packet. Hát, nincsenek jó packek. Még lejátszok egy meccset, azt ennyi lett volna ez a videó akkor. Na, akkor játsszuk le azt az utolsó meccset. Na. Nézzük a meccset. Mondjuk itt úgy kell elkezdeni, hogy rárugod, de ezt a meccset nem úgy kell elkezdeni. Mert én mindig így szoktam. Új. Nem tudom, hogy ez az előző videóban lehetett, hogy olyan erős, olyan valahányos csapat ellen dobott be a játék, hogy alig bírtam. De milyen ez elő is? Milyen kapusa van? Nem bírtam gólt rúgni. Te nyomtam! Húha, azt lehet, hogy elbukom. Ez szégyen, egy 72-es csapat el, vagy 72-es, 77-es. Jó. Rúg már be! Na végre! 2-2, szerintem ugyanilyen meccs lesz, mint a múltkori volt. Itt alig bírok nyerni. Jó! Hoppá! Csak közben dumál hozzám az anyukám.
Meg itt nem bírok miatta semmit csinálni. Istenem. Nézzétek meg az anyukámat, tehát ilyen anyukám van. Na, oké, akkor... Micsoda? Azt mondja, mindjárt gyerölbölök egyet. Hát, tök jó kész. Na. Az meg... Még egy szöglet? Nem, magadjál, nem, bocs. Na! Akkor... És akkor vége, akkor... Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Mostanában azért most már jönnek a videók, tehát ne hiányoljatok engem. Tehát én Zénó voltam, sziasztok!